Bizton állíthatom, hogy a mostani beszélgetés volt az eddigi interjúim egyik legkedvesebbje. Egy olyan fiatal párral beszélgettem, akiknek a munkához, a vállalkozásokhoz, az emberekhez való hozzáállása, én azt gondolom, hogy tényleg példaértékű. Svájcban egy költöztető és takarító céget üzemeltetnek, ők saját maguk hívták életre a céget, és gondozzák, őrizgetik, féltve azóta is, és azt kell, hogy mondjam, valahol minden vállalkozásnak így kellene működnie, és a vállalkozásban ténykedő embereknek így kéne hozzáállniuk, mind saját magukhoz, mind a megrendelőikhez, a vevőikhez. Amiben ennyi szívet raknak, és ennyi szeretetet, az meg fogja hozni a gyümölcsét, ahogy számukra is meghozta. Fogadjátok szeretettel a következő beszélgető partnereimet, a Vision Trans svájci költöztető és takarító cég képviseletében, Vivien és Balázs. Üdvözöllek benneteket, Vivien és Balázs! Ti vagytok Svájcban a Vision Transnak a tulajdonosai, ami két lábon is áll, mert egyrészt költöztetéssel, másrészt pedig takarítással is foglalkozik a cég. Erről egy kicsit majd később, bemelegítésképpen szeretném, hogyha mesélnétek egy picit arról, hogy hogyan, milyen módon, milyen indítatásból kerültetek ki Svájcba, illetve, hogy Svájc az egy ilyen célállomás volt számotokra mindig is, vagy a véletlen hozta úgy, hogy oda telepedtetek le? Tehát én laktam először Svájcban, mi már nagyon régóta ismerjük egymást, és gyerekkorunk óta. Tényleg? Szerelem is volt gyerekkorotoktól? Igen, 12 évesen. 12-13 évesen nagyon tinik voltunk. 8-os korunkban, igen. Igen, nagyon tinik voltunk még, de akkor ez úgy be is záródott egy ilyen kis... Hát a rossz fiús énem akkor. Nem, ez egy ilyen kis gyors, röpke szerelem volt. Oké. És újból találkoztunk. Akkor ugye én már itt éltem kint Svájcban, de nem ezzel foglalkoztam, egyáltalán nem ezen a területen dolgoztam, és Balázs Ausztriában élt, de ő szeretett volna hozzám kiköltözni, mert tetszett neki Svájc, ki is költözött. Én már akkor itt éltem 3 évet, de még egy fél évet együtt is itt megpróbálta, hogy boldogul, de akkor neki ez nem tetszett. Uri kantonban voltunk, és nagyon rossz élményeim voltak arról. Aha, oké. És akkor átköltöztünk Ausztriába, de egyébként azért is költöztünk át Ausztriába, mert ő ott élt, és én babát vártam. És ugye Nekem olyan munkám volt, hogy azonnal visszavártak, nagyon jó helyen is dolgoztam egyébként, úgyhogy mondták, hogy bármikor, még most is, ha szeretnék, visszamehetnék bármikor, úgyhogy... Tehát így tettünk. De én nem éreztem jól magamat Ausztriába, ezért visszaköltöztünk Svájcba, és akkor Balázs is már boldogult, mert hát úgy jöttünk vissza, hogy az egyik jó kis barát ismerősünk hívott akkor, hogy az Otis liftszerelő cégnél most tudnék kezdeni azonnal, ha most indulok, és akkor mint liftszerelő tudnék visszajönni Svájcba, és akkor dolgozni. Szóval rá 2 hétre jött a Covid? Igen, de ő megkapta az állást végül, tehát ő liftszerelő lett, és vissza is tudtunk költözni. Egy ismerősöm segítségével találtunk lakást is, utána az állandó lakásunkat is megtaláltuk, tehát minden tök happy volt. Ja, igen, jól alakult a vége. Csak nem volt megelégedve az Otisos fizetésével, meg egy kicsit el is volt nyomva, úgy érezte, nyomás alatt van, a főnök nagyon... Kicsit furcsa volt ez a szisztéma, ami ott van az Otisnál, szerintem, hogy én voltam egyedül, akinek itt van a családja Svájcban, a többi kollégámnak nincs, ugye, ők Magyarországon éltek, és akkor ők úgymond a liftaknában éltek, én meg a családommal szerettem volna lenni. Én nem dolgoztam olyan nagyon sok időt egy liften, mint ők, és ugye ezáltal nem is volt annyi a jutalék. A stresszesebb volt számomra a munka, és elegem lett. Jött egy lehetőség, hogy bele tudjuk kerülni a szállítmányozásba, és akkor annyi volt a feltétel, hogy egy teherautót kell venni, ugye azért spórolt pénzzel rendelkeztünk, úgyhogy akkor vegyünk akkor egy teherautót, és azóta így
minden így jött, így magával. Ez volt az eleje, igen, és azóta igazából most már lassan 4 éve ez a magánvállalkozás, ez az Selbstständige Lében elindult. Igen, elindult. És én ezt mindig is szerettem volna valamiben kipróbálni magam, meg mindig is éreztem azt, hogy nem szeretnék örökre alkalmazott lenni, tehát megpróbálnék valamit. Aztán ez jött, tehát azért nekem van 3 szakmám, villanyszerelő, hideg-meleg burkoló, meg köműves munkát is elég sokáig gyakoroltam. Jobbnál jobb szakmáid vannak, éhen halni soha nem fogsz. Így van. És neked, Vivi, egyébként mi a szakmád eredendően? Igen, én érettségit végeztem el, marketinget tanultam, de sajnos szakmát a műkörmözésen kívül nem végeztem el. Tehát műkörmös vagyok egyébként, meg pedikűrös, de nem dolgoztam benne. Tehát, hogy egyáltalán nem. Egyébként nem akarok így előre szaladni, de a takarítás az egy olyan jó szakma, hogy tényleg nagyon-nagyon sokan balgamód lenézik, de nagyon-nagyon jól lehet vele keresni amúgy a takarítás. Jó lenne, ha valaki nem velem dolgozik, mert nekem egy kicsit túlzásos az elvárásom, ugye, nekünk a végtakarításaink is egy kicsit hiba nélkül próbáljuk megoldani, általában sikerül is. Igaz, hogy egy kicsit több időt vagyunk rajta, ugye mi egy kicsit drágábban is dolgozunk. De nem feltétlenül drágábban egyébként, mert... Igen, ebben van egy kis vita közöttünk, mert teljesen... Erre ki fogok térni majd, igen, erre fogunk kitérni majd, lesznek ilyen kérdéseim, amiben ki tudjátok fejteni ezt, hogy mégis ez hogy, merre, meddig. Nagyon cukik vagytok, imádom egyébként az ilyen interjú alanyokat, akik ilyen tök jól tudnak beszélni, és nem úgy kell kihúzni belőlük mindent harapófogóval, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon aranyosak vagytok, ezt köszönöm szépen. Akkor ott tartottunk, hogy akkor egy elhatározás kapcsán nem szeretett volna Balázs állandóan alkalmazott lenni, akkor belevágtatok ebbe, hogy akkor legyen egy ilyen szállítmányozós cég. Amikor ez elkezdődött, hogy akkor legyen a szállítmányozós cég, meg vegyünk egy teherautót, akkor volt már így kapizsgált veletek, hogy legyen még egy lába ennek, vagy ennek a cégnek, vagy ez utána jött, hogy akkor legyen egy takarítás része is? Ez egy kicsit ilyen, most elmondok egy ilyen kulisszatitkot tőlünk, hogy a teherautót én nagyon, nagyon szerencsésen vettem meg, és ugye fel volt matricázva egy költöztető cégtől, és rajta volt ez, hogy Umzug, Reinigung, Entsorgung, és ugye nem nagyon akartuk levenni róla. Tehát nem vettük le. Nem vettük le, csak utána meg is próbáltuk ezt az egészet, és ugye szerencsénk beraktuk volt. A tevékenységi körökbe, az összes benne van. Az elején egy kicsit fura volt, mert a takarítás ugye nem volt benne a tevékenységi körünkben, csak az Entsorgung, és akkor mondták, hogy hát elvileg az Entsorgung és a Reinigung az egybe van, de mi nem vagyunk ilyen, hogy lehet, hogy benne van, lehet, hogy nincs, inkább bementünk, és akkor beletettük még egy extrába direkt a Reinigungot. A biztosítások miatt is egyébként, hogy bármi kár keletkezik, mivel selbstständig vagyok, ugye a saját vagyonommal felelek, és bármi olyan történik, azt mondja a biztosító, hogy ja, hát neked nincs is benne a takarítás a tevékenységedben. Így van, ezt nagyon jól csináltátok, ügyesek vagytok. Arra gondoltam, hogy mi lehetett volna még, ha milyen matrica, milyen felirat kellett volna még rajta legyen. Hát, hogyha a renoválás is rajta lett volna, akkor lett volna az igazi, mert ugye csinálhatok renoválást. Tehát van a szakmám belőle, csak őszinte leszek, már így is alig van időm bármire. Mert hogy mi Hauswartungot is csinálunk, tehát házmesterek is vagyunk. És van 3 gyermekünk is, és a legkisebb ő most kicsit több mint fél éves lett, utána van egy 4 meg egy 6 éves, és nekünk segítségünk nagyon nincs. Az öcsém, aki most pont így itt lakik mellettünk, az ő testvére is velem dolgozik, tehát úgymond ilyen szülői segítségünk nagyon nincs, a Vivi anyukája kijönni, meg apukája, ők vannak itt velünk, de tehát ilyen rendszeres segítségünk egyébként nincs, és így elég nehéz így mindig mindent összekalkulálni, hogy a takarítás meg legyen csinálva, a költözés is jó legyen. A szemétszállítás, mert van most is egy pár lakás, ahol entsorgungoznunk kellene, de igazából úgymond ráérünk, mert van egy hónapos időintervallum, hogy pár lakást itt teljesen
ki kell entszorgungoznunk, és ugye mindent adminisztrálni kell, számlázni kell, akkor az árajánlatokat írni. Hát igen, azért annyira nem egyszerű, ugye nekem is van elég sok rendszeres dolgom, tehát tornatermet takarítok, például ma is voltam már hajnal, fél 5-kor már kezdtem a tornatermet, aztán a Vivien is volt, ma már rendszeres takarításra jár. Ezt hogy bírjátok? De nem tudom, hogy... Őszintén nagyon nehezen. Nehezen. De hát ezt vállaltuk, tehát az eleje az ugye mindig nehéz, most megvan már az új raktár is, múlt hét csütörtökön kaptuk meg az új raktárat, ugye most ott is egy csomót organizálni kell, mert én megkaptam egy elég nívós, neves bútorboltot, ahol én vagyok az egyedüli kiszállító ennél a bútorboltnál, és hát ők folyamatosan, tehát elég drága bútorok, és nem ez az IKEA, tehát nehéz, tényleg ez a márványasztal az mindegyik vendégnek az elvárása, és ugye most pont lesz csütörtökön egy 14. emeletre kell fölvinnünk egy 150 kilós asztalt, és nincs lehetőség a liftbe berakni, úgyhogy sétálós 14. emeletre, úgyhogy ilyen kis finomságokat én általában szeretek megkapni. Hát örülj neki, nő a bicepszed, nem? Tehát... Edzőteremben nem kell járnod már. Hát szoktam egyébként, csak miután a baba megszületett, azóta egy kicsit nehezebb, mert ugye van a hajnali takarítás, meg a baba mellett annyira nem tudunk aludni, úgyhogy próbálok minden időt így kihasználni, amikor a Vivien is nem aludt eleget, akkor inkább próbálok neki segíteni, hogyha pont nincsen munkám, mint hogy elmenjek az edzőterembe, és vagy haverozzak, vagy ilyenek, tehát mi próbáljuk egymást segíteni, miben tudjuk. Nagyon cukik vagytok, Isten bizonyom. Főleg, hogy ez így gyerekkori szerelem, aztán meg, hogy ennyi idő után is így ennyire szeretgetitek, meg támogatjátok egymást, ez hát annyira cuki, hogy nagyon. Tényleg. Egyébként, ezt csak így zárójelbe teszem, meg lehet, hogy ezt kivágom belőle. Én hívtalak fel téged egyszer vagyis hát egy költöztetéssel kapcsolatban, és annyira szimpatikus voltál, szerintem te nem is emlékszel erre, mert mi éltünk Svájcba, és visszaköltöztünk Németországba, és akkor hívtalak fel téged, hogy mégis hogy néz neki a matek. Bernből, Rumisbergből, jó magasról, egy faluból költöztünk volna Németországba. És annyira aranyos voltál, mert nekünk volt egy másik lehetőségünk, egy kamionos barátunk, és így beszélgettünk, és mondtad, hogy hát te megmondod őszintén, hogy megközelítőleg sem fogod tudni annyira elvállalni, mint amennyire az a kamionos barátunk árat mondott, és nekem ez olyan szimpatikus, és sok sikert kívántál, és nem az volt, hogy amikor rám tetted a telefont, meg mit tudom én, hanem olyan kedvesen, aranyosan sok sikert kívántál a költözéshez, meg minden, és bennem ez megmaradt. Köszönöm, próbálok ugye mindenkivel tényleg normálisan beszélni, meg kedvesen. Tehát én nem is voltam soha ez a mindenki fölött állok, én nem érzem magam egyáltalán senkinél többnek, vagy nagyobbnak magam. Én ugyanúgy egy kétkezi munkás gyereknek érzem magam, mint eddig voltam. Ugye sokan mondják, hogy milyen drágán dolgozom, és Magyarországra is, hogy úristen, volt egy olyan, aki felhívott, hogy Magyarországra költözés, és ugye mi egy ilyet ilyen 3000-4000 frank között csinálunk. Olcsóbban nem nagyon jön ki. Csináltunk olcsóbban, de ugye mindig ráfizetés volt. Senkinek, tehát az ügyfélnek nem is szeretem, és nem is mondtam ezt, hogy egyébként a végére 200-300 frankkal élettem beljebb, hogy ide költözött az ügyfél. Tehát nagyon nagy okosság. Nekem ugye nincs Magyarországon lakásom, én, hogyha el kell menjek Magyarországra, ugye nekem hotelt kell fizetni, persze. Visszafele utat intézni ugye nehezebb, én ugye legálisan csinálom, tehát én számlát adok, blablabla, én nem úgy szoktuk mondani a sógorommal, hogy hórukkos költöztető vagyok, hogy tényleg vettem egy teherautót, és akkor úgyis megyek haza, és akkor a benzint kifizeti az ember. Nekem nem így van, tehát tényleg én ebből élek, tehát hogy nekem órabérbe, meg napi díjba kiszámolva, hogy a családomat el tudjam tartani, nekem ez 1000 kilométer oda, 1000 kilométer vissza, ugye 3000 frank környékén van, és ez még olcsó is, tehát hogyha tényleg egy svájci költöztető céget valaki megkérdez, akkor lehet azt mondani, hogy 6-7 ezer. Nekem most pont egy spanyolországi, malagai utam,
és adtam egy 8000 frankos árajánlatot, nem nagyon kéne pénzről beszélni, csak így szeretnék egy kicsit belemenni, és mondta az ügyfél, hogy sajnos neki ennyi pénze nincs, de még így is nagyon olcsón vállaltam, mert a svájci cégek 14-15 ezer frankot mondtak neki. Igen. Nagyon 5 nap munka minimum, tehát életveszély folyamatosan az autópályán, mert ugye sajnos elég sok hülye van, akkor autópályadíjak, hotelek, az autókopás, ugye 4000 kilométer, és Spanyolországról beszélek, már visszajövök, már kb. Lassan egy olajcserét is kell csinálni, plusz egy fékre, akkor még kuplung is tönkre megy, a súlyba megyek fölfele a hegyre, tehát azonban ezeket a költségeket nem nagyon számolja senki, csak az, hogy vigyél már 5-200-300 frankért, hát ez abban nem így megy, ugye sajnos nekünk se. Én ilyenkor mindig csak azt szoktam mondani egyébként, hogy ő mit szólna ahhoz, hogyha az ő munkájához állnának hozzá így, hogy jaj, hát most te úgyis azt csinálod, akkor csináld már meg ennyiért, szóval. Igen. Sajnos igen, elfelejtjük, hogy ez vice versa ugyanúgy működik, mindenkinek meg kell érni valamiből. Egyébként mekkora autóval költöztettek? Egy emelő hátfalas, dobozos. 3,5. Aha. És ugye tök jó, mert van egy nagyon jó kis cimborám, neki meg egy hasonló cége van, nem költöztetés, de ő is ilyen autóval rendelkezik, és de mi már nagyon régóta gondolkodunk, hogy vegyünk egy utánfutót, vagy teherautót, de nem kell úgymond, mert ha nekem kell egy második autó, akkor így szoktunk így cserélgetni. Ő viszi az én autómat, én viszem az övét, és nem, így tök ki meg tudjuk oldani, oda-vissza segítség. Ha szükség van második autóra, ugye. Ahogy említettem, ugye mi is értünk Svájcba, és tudom nagyon jól az, hogy hát a Svájc híres arról, hogy a főbérlők az még a sütő mögé is fehérkesztyűvel nyúlnak be, hogy mit találnak ott, és tényleg nagyon oda kell figyelni ezekre, főleg a végtakarításokra. Mik azok, amik így a tapasztalatok alapján a legtöbbször így elbuknak az emberek? Tehát amikor mondjuk tényleg nem egy olyan céget bíznak meg, mint ti, akik tudják, hogy mire kell figyelni egy végtakarításnál, akkor hol szoktak a legtöbbször megbukni az átadások? Hát szerintem sokan az, hogy ugye kevés pénz rá mondjuk a büdzsé, és hívnak egy olyan nem hozzáértő embert, aki nem tudja, hogy mik vannak pontosan egy átvételen. Szűrőknél nem mindenki csavarja le a szűrőket, és entkálkungozza. Tehát, hogy vízkölteleníti. Ugye mi azt az átvételen szoktuk visszacsavarni, hogy lássa. Visszacsavarjuk. Egyébként magát a WC deszkát is le kell szedni, és teljesen körbe kell... A WC tartályt, ugye elég sokszor penészes. A WC tartályt, igen, azt is leszokták szedetni. Is el szoktak bukni. Szagelszívó a sütő fölött, ugye azok a szűrők. Ugye én szoktam ezt egy kicsit így az orruk alá dörgölni az átvevőknek, a felváltongoknak, hogy ki szoktam szedni ezt a szénszűrőt a szpára elszívókból és a szagelszívókból, tehát az a szénszűrős, ami fent van teljesen, és ki szoktam szedni, és szoktam neki mondani, hogy ebből egy újat szeretne az új bérlő, és ugye nem tudnak erről itt mondani, mert ez a protokoll, tehát ezt így kell, és ezt se tudja nagyon sok ember. Hát igen, de egyébként nagyon sok mindenen el lehet bukni. De nagyon vicces volt. Most Tallikonban volt egy felváltunk, aki azt mondták, hogy fú, nagyon-nagyon szigorú. Nem volt hibánk. És kettőszöz talált egy fiókban, és igazából mondtam, hogy elnézést, ki is szedtem gyorsan, és rá egy pár órára 2 megkeresés is jött abból a házból, hogy nem takarítjuk ki, mert a felváltunktól hallották, hogy milyen munkát csináltunk. De jó. Jó. De ott nagyon mondta, hogy hát ez nagyon tip-top, hogy igen. Ő még ilyen takarítást nagyon látott. Hát meg ugye nagyon odafigyelünk, tényleg. Még egy kicsit tényleg ilyen vagyok, hogy nem szeretek játszani a nevemmel, hogy a Viviannek az unokahuga szokott jönni, hogyha ráér, és ő is szokta mondani, hogy a Balázs az ő. Kicsit szattos szegény. Igen, mert az ablakokat tényleg őrült módon csinálja, tehát, hogy minden rést, mindent is. Igen, mert azt hiszem a legelső takarításunkon pont
az volt, hogy az nem volt megcsinálva rendesen a keret, mert nem tudtuk még akkor, hogy is működik ez, és akkor ott volt egy ilyen kis hiba, hogy az ablakkeret, és akkor én úgy szeretem az ablakot megpucolni, hogy mintha ott se lenne az üveg tényleg. Aha. Most már azért volt egy jó pár száz. Szerintem azért most már volt annyi. Hát most már tényleg elég sok, igen. Igen, tehát most már úgy nem jönnek a hibák. Most már nincs hiba. De Balázs, mikor jössz felénk itt ablakot pucolni? Csak úgy kérdezem, mert amikor így utaztok haza Magyarországra, esetleg így elkanyarodnátok így Nürnberg felé egy jó kis ablakpucolásra. Hát kicsit bolond vagyok benne tényleg, tehát... De amúgy itthon is megpucolhatod, mert ugye itthon minden rám hárul. Igen. Én a munka részét szoktam megfogni, az itthoni dolgokban meg a Vivien a menő. Kicsit... Abban nincsen biznisz, tudod. Hát... Nagyon sokszor olvasom így a különböző takarítós cégeknél, hogy ilyen átadási garanciát vállalnak. Egyrészt, hogy mit is takar ez, hogy garanciát vállalunk egy átadásra, ez miben segíti azt az albérlőt, vagy hát azt, aki átadja a lakást, illetve, hogy ez hogy néz ki, tehát végig ott álltok, addig, amíg az aláírás meg nem történik, vagy ez hogy néz ki a valós életben? Egyébként mindenki retteg. Ugye mi úgy tudtuk kezdeni, hogy alapból van nálunk lábzsák. És ha felváltunk ettől már, úristen, ezek tényleg... Hanyat dobja magát, aha. Igen. Szeretik. És hát ott vagyunk, sertepertélünk a felváltunk mögött, én szoktuk is mondani az ügyfélnek, hogy ne szóljon semmit. Majd mi végezzük. Majd mi átvesszük itt tehát ne stresszeljen semmi. Ha valami olyan hiba van, ami a lakáshoz tartozik, ugye nekünk tényleg mindenre van biztosításunk, a legnagyobb biztosításokat kötöttük, és hogyha olyan dolog van, ami nem tetszik a felváltónak, akkor ugye én már azért ki vagyok tapasztalva ebből, hogy mi az, ami nem tetszhet nekik, mi az, ami blablabla, és szoktam így kiállni az ügyfél helyett, hogy hát ennek nem így kéne lennie, és ez nem az ügyfél hibája, úgyhogy ezt ki kéne cserélni lassan, ki kéne festeni, meg ugye mi a szögeknek a helyét, hogyha az ügyfél fúrt, faragott, akkor ezt ugye azt is betömjük átadásra, tehát abba sincsen belekötni való. De igen, ezt úgy kell elképzelni, hogy ott állunk. Lábzsákban, rongyal a kezünkbe. Egy ablakpucoló rongy, igen, és ahol esetleg talál hibát, akkor ott azonnal ott helyben mi ezt kijavítjuk, és akkor így az átvétel megtörténik. Tehát akkor, hogyha én mondjuk igénybe veszem a ti szolgáltatásotokat, én megbízlak benneteket, és onnantól fogva az én vállamról le van véve ezzel kapcsolatban minden teher, mert azt tudom, hogy akkor azt ti így a kulcsátadás, a papírok aláírásáig mindent megcsináltok, és nekem nem lesz úgymond ilyen váratlan élményem ezzel kapcsolatban. Nem, váratlan költséget sincs nálunk, ugye, meg váratlan meglepetés, amit a felváltunk kitalálhat. Tehát, hogyha mi megegyezünk valamiben, akkor azt én általában tartom. Ha megszakadok, akkor is, tehát nálam nincs ilyen, hogy viszont nem. Amennyiben a bérlő esetleg olyan dolgot tett, hogy átfestette a falat, és hát ilyeneket nem tudok, ugye. És nyilván ezt olyan állapotban kell visszaadni, mint ahogy ő megkapta. Tehát azt kérheti az átvevő, hogy most akkor ezt létszik. Hogy ja, persze. Ja. A takarítás részére értem ennek az egészet nyilván nem a... Igen, a takarításnál mindent. Aha. Ami fejfájást lehet, költözésnél ugye mindent. Még a szögeknek a glettelést is mindent. Azt a Balázs mindig megcsinálja. Volt olyan már egyébként olyan felkérésetek, ami, hát kimentetek gondolom felmérni az állapotokat, meg gondolom az alapján adtok árajánlatot, de hogy azt mondtátok, hogy hát ezt inkább nem vállalnám el. Szerintem a 90. Tényleg? Nem. Volt egy svájci tanárbácsi volt, és elmentünk megnézni, adtunk árajánlatot, és onnantól kezdve a felesége fél évig nem takarított. És a költözése is úgy volt, hogy megnéztük a lakás, a házat, hogy mi lesz a költözés. Lugánóba költözött, és nem tudjuk, hogy én ahogy felmértem, 2 teherautóba simán beférünk. Hát csak ugye nekik volt 3 beépített szekrényük, amit én nem láttam, hogy nem a normális,
hanem a dupla belsejű volt, Aha. és azt hiszem 30 doboz mondtak nekem az elején, és 85 doboz lett, mire odaértünk. És ők mondták, hogy sajnos elkalkulálták magukat. Kicsit. És ugye, igen, nem fértünk be 2 kocsiba, és a takarítás is olyan volt, hogy oda mentünk, és 2 napot számítottunk rá, és 3 napot voltunk ott igaz, és még vasárnap magas nyomásúznom kellett, mert annyira katasztrófa volt. Nem szabad. Nem, és abból volt egy reklamációnk is, hogy mi az, hogy mi vasárnap magas nyomásúzunk. De egyszerűen az a baj, tényleg kicsit ilyen vagyok ilyenben, hogy én szeretem a 101%-ot hozni, és az ügyfél is szeretjük, amikor azt mondja, hogy wow, és akkor ugye lehet, hogy egy kicsit befürdök pénzbe, de inkább úgy vagyok vele, hogy inkább legyen megcsinálva rendesen, nem változtatunk az áron, akkor az én időmre. Ez itt befürödtünk, igen. De nem baj, tanultunk belőle. Tehát nagyon sokat tanultunk benne, ez első, nem... Egy évben volt. Igen. Az első évben volt. Tehát ez még nagyon friss volt akkor, és ott azért ott megtanultuk a leckét, igen. Ott mindent. Én tökéletesen megértem egyébként, amiről beszéltek, meg azt is, amilyen te mondjuk Balázs vagy, de szerintem a Vivien is ilyen, meg különben súrlódlás lenne belőle köztetek. Szóval, hogyha valaki csinál valamit vállalkozóként például, akkor hát sok mindent meg lehet tenni, egy dolgot nem, a nevével nem játszhat az ember soha, mert azt nem adja vissza neki senki. Nyilván lehet mindig okoskodni, új céget csinálni, stb., de ez nem éri meg. Én nem ilyen. Igen, tehát én ezt 100%-ig megértem, én is ugyanilyen vagyok, teljesen mindegy, hogy az élet melyik területén, ha én rá is fázok arra a dologra, de akkor se érje a nevemet. Nem tudnék elaludni. Na, szóval, hát, hogy... nálam is ez. Igen, nem, valaki ilyen, valaki szerencsére a cég kifizetődő lett, tehát... Így van, meg ha így van. nem meg maximálisan, akkor nem tudok aludni. Igen, és nálunk azért szerencsére kifizetődő, mert tényleg olyan embereket sodort így a minőségünkre hozzánk az élet, mint például András Glarner, ugye az SVP-nek a vezető politikusa, tőle is szoktunk ilyen mellékes munkát kapni, hogy az ő sógora sátorépítésben van, aztán múltkor a berni parlament előtt építettünk sátrat nekik, kihúztuk egy kicsit a csávából. Tényleg az András is bármi olyan van, akkor mindig csak a Balázs. Bármi van, csak a Balázs. Nagyon ügyesek vagytok. Nagyon ügyesek. És ezt volna jó tényleg megérteni mindenkinek, hogy egy vállalkozás nem arról szól, hogy én hirtelen gyorsan tök gazdag leszek belőle, hanem az időbe telik, viszont hogyha az ember kialakítja azon normák szerint, amilyen normák szerint ki kell a vállalkozását, akkor az olyan stabil lábakon fog állni, hogy azt már nehéz utána feldönteni. Hát és, ugye én azt szoktam észrevenni, nagyon sokan abba rontják el az egészet, hogy nem jelentik be azt, amit csinálnak, és nagyon olcsón vállalják el. Igen. És a végén ugye saját magát kell utolérnie, úgymond, hogy legyen ennek az egésznek értelme, és a végén vagy az, hogy át kell verni valakit, vagy az, hogy jön egy olyan dolog, hogy nem úgy csinálta meg, és rosszul sül el, és biztosító kéne, de nincs biztosítása, nincs is bejelentve, és ebből csak... Hát egyébként minket többször hívtak úgy már, hogy nakreinigunk, tehát igen, hogy utána kell takarítani valakinek. Elég sűrűn, igen. Olcsóbban megcsinálták. Volna. Pár száz frankkal olcsóbban. Nem, megcsinálták. Hát megcsinálni, nem lett jó, tehát akkor nem lett megcsinálva. Igen. Utána, ugye mi csinálunk SOS-t is, tehát elég sűrűn van az, hogy vasárnap nyugi, csak hát a Balázs szereti bekapcsolni a telefonját vasárnap. Nem szabad. De én az a baj, nekem van egy ilyen... mondtam neki, hogy egy nap legyen, amikor... Van egy rossz tulajdonságom, hogy nem tudok nevet mondani, tehát mondják, hogy meg kell tanulnom, ez de... mind a kettőnknek a rossz Balázs, az ablakaim, ha nem tudsz nevet mondani, az ablakaim. Svájcban azért domborzati, meg egyéb okok miatt azért elég szűkek az utcák, szóval kevés a hely, szűkek az utcák.
Ezt azért úgy nem nagy kihívás így parkolóhelyet találni egy-egy költöztetés során, elférni, hogy tudjátok megtalálni azt az egyensúlyt, hogy a költöztetés is meglegyen, de azért a környékbelieknél se húzzátok ki a gyufát. Én ezt imádom egyébként. Igen? Én háter vagyok, és ugye kicsit szoktam így néha így bosszantani így az embereket, meg az utakkal nekem nincsen bajom, ugye, mert Schumacher, tényleg. rally az nagyon megy, tehát én nem meg tudom, én mindenhol elférek, tehát hiába legnagyobb az autó, ugye, nem volt még ezzel baj. Egyébként szokták kérni, hogyha annyira olyan a helyzet, akkor egy bevilligungot, egy ilyen... Igen, egy farbevilligungot azért szoktam általában kérni, parkbevilligunggal, a rendőrségtől lehet. Igen. És akkor ebből, minden rendben van. Ebből volt már egy ilyen problémás szituáció, hogy az Altstadtba kellett bemenni, de úgy tényleg kompletten az Altstadtba. Ugye le is volt ott zárva minden. Igen. És hát meg tudtuk oldani szerencsére. Érintettétek már ezt a témát, de azért így rákérdezek, hogy volt ilyen legnagyobb kihívásotok? Hát igazából sok kihívásunk volt már, de nem ez lesz most a legnagyobb, ez a 14. emeletre ezt a asztallapot. De nagyon nagy kihívásunk igazából olyan volt, hogy egy nap volt 3 költözés. Hát ilyen volt, meg takarítás is egy nap volt már 2. Igen, ugye egy nap 2 takarítás, egy nap 3 költözés. Ugye akkor a bútorbolt is szeret ilyen SOS dolgokat, hogy este 8-kor induljak el, mert egy bútort ki kéne vinni azonnal egy ügyfélnek. De mondom, szerintem most ez az asztal lesz a legdurvább, 14. emeletre gyalog. Ugye itt még a srácok, akik szoktak velem jönni, még az egyikük azt mondta, hogy ha nem baj, akkor ezt ő kihagyná. Hát sok sikert hozzá, ez kemény lesz. Amúgy még mindig gyanakszom rá, hogy megkérdezzen tőletek, hogy mit szedtek, mert ennyire én nem tudom, hogy vitaminport. Vitaminport, jó, mert mondom, hogyha valami különleges cucc, akkor kérek én is belőle. Németországban is lehet kapni. Azért azt hozzá kell tenni, hogy nekem más a hozzáállásom, ugye így az enyém a cég, meg a Viviennek is más a hozzáállása. Nyilván, persze, mint a többieknek, akik jönnek egy napot dolgozni, vagy próbanapozni, vagy ugye nekem úgy kell odaállnom, hogy ne kész kell lennie, nincs olyan, hogy nem oldhatjuk meg, vagy majd máskor, vagy hívjunk egy másik céget, vagy nem, nekünk kell azt ott megoldani, lehetőséget találni arra, hogy minden meg legyen oldva. A svájciaknál azért nehéz elérni a bizalmat, ezt szerintem úgy leszögezhetjük. Hát itt, ahol mi lakunk, itt szerintem nekünk sikerült, azt kell, hogy mondjam. Vágom, meg ahogy látlak benneteket, nem is csodálom, hogy miért, tehát ez így tiszta sor, hogy miért, de hogy így, mert ők szerintem azért még úgy egymással is bizalmatlanok, hát ha még mondjuk egy külföldi, a legtöbbjük egyébként így működik szerintem. És ugye nyilván az, hogy az egy stressz helyzet, hogy beengednek egy idegent az otthonukba, ott vannak a cuccaik, dobozok, szerteszéjjel, mit tudom én, tehát ez egy felfokozott stressz helyzet amúgy is. Most titeket úgy kell elképzelni egyébként, nem tudom, 35 évesek vagytok, lehet, hogy nem emlékeztek rá, de annak idején volt a Szomszédok nevű sorozat, amiben volt a Góliát, akiknek ugye a Ferivel egy költöztető cégük volt, és ott mindig mondta a Góliát, egy nagy darab ember, hogy úrimodor. Ez a leglényegesebb, hogy ez nálatok is így működik, hogy az úrimodor, ez nagyon fontos. Így van, tehát én is próbálok azért normálisan viselkedni, tehát azt mondom, hogy úrimodor, mert én inkább ilyen jó fej szeretek lenni, hogy azért elhűlünk, és hogy próbálunk vicceskedni az ügyféllel. Egy kicsit beszéljünk a számokról. Nyilván annyit mondottak ebből, amennyit akartok. Valamennyire azért már érintetted is ezt a témát, hogy miért éri meg, hogyha mondjuk ha csak a magyar, nyilván most a svájciak nem fogják ezt a videót nézni, de ha mondjuk csak a magyarokra koncentrálunk, akkor miért éri meg egy magyarnak titeket hívnia ahelyett, hogy mondjuk a haverokkal egy tálca sör mellett elköltöznek. Én tudom rá a választ, hogy miért jobb egy költöztető céggel ez, de mondjátok el ti. Van egy szolgáltatás nálam egyébként, ami olyan, hogy én jövök egyedül, plusz egy teherautó
és akkor jöhetnek a haverok. Ez általában úgy szokott kinézni, hogy a haverok jönnek, söröznek, beszélgetnek. Ha én hozom az én csapatomat, akkor mi megoldjuk ezt olyan 6 óra alatt. Most mondom példát. Nyilván háztartás méretétől függően nyilván. Így van, és így a haverok, hogy csinálják, ugye nem értenek hozzá, a lépcsőházba odaveri az asztal sarkát. Én ugye a teherautón állok, mert én pakolom a teherautót, én azért mondom nekik, hogy mit lenne jó, hogyha hoznátok, én is hozok valamit, de közben valamit én nem látok, mert nem tudok mindenre odafigyelni, és a kanapénak letörik a lábát, és hogy mondjam, nagyobb kár keletkezik a végén, mint amekkora hasznot tudott volna nyerni ezen, hogy majd megoldjuk mi okosba. Én nem szoktam ugye ebből problémát csinálni, ha ő ezt választotta, akkor ezt fogadom el, tehát én nem szoktam ezen problémázni, de én mindig mondom, hogy szerintem egy haverokkal való 12 órás költözésből olcsóbb és stresszmentesebb egy céget hívni, aki ezt csinálja, ezzel foglalkozik. Igen, tehát mi tényleg mindent, ahogy elő van írva ennek a szolgáltatásnak a dolgai, azt mi úgy szoktuk csinálni, tehát csomagolunk, amit nagyon szükséges. Hogyha nem is a lakásban, de a teherautón biztos, hogy bepokrócozzuk, hogy minden éle és minden másik bútorral való találkozásánál ne tudjon megsérülni. Meg hát az sem mindegy, hogy a havernak, annak nincsen szerintem erre kiterjedő felelősségbiztosítása, hogyha bármi történik. Persze. És azért, hát neked megvan. Bevertungunkon is látszik, hogy tényleg mindent próbálunk a legjobban csinálni. Tanácsotok nektek, azoknak, akik így költöznek, hogy Svájcban mik az etikette, a szabályok így a költözés tekintve. Ugye már érintettünk azért pár dolgot, de szedjük össze, hogy hát vasárnap nem zajongunk, ugye? De. Zajongunk? Nekem volt már, igen, tehát hogy SOS-be azonnal baj történt. Egyébként nem szabad. Ő, mint egyéni vállalkozó, én dolgozhat vasárnap. Én ünnepnapokon csak ő, is. Meg én. Valaki szeretne költözni, akkor az alapból úgy kezdje, hogy minimum 1 hónap előtte kezdjen el cuccolni, mert nagyon nem tűnik elsőre soknak semmi, de a végén nagyon el lehet csúszni benne. Igen. Árajánlat nélkül ne dolgozzon senkivel, mert ugye ott lehet látni azt, hogy van-e tényleg cég, egy UID szám, vagy egy Mehrwersteuer szám, rendelkeznie kell egy áruházban, hogy tényleg rendelkezik ez az ember egyáltalán egy céggel. Ugye az áruházban fel van általában, vagy biztosítással is rendelkezik. Szerintem ezek elengedhetetlenek egy költözéshez, mert most ha valakinek a legolcsóbb bútorai is vannak, de nincsen pénz egy másikat venni, ugye örül, hogyha ezt a költözést ki tudja kalkulálni, ugye, és véletlenül a költöztető összetöri, akkor mindig ott van, hogy lehet a biztosítóval megoldani azt, hogy akkor egy új bútort kapjon. De ha nincsen cég, nincsen biztosítás, akkor ugye ennyit fog tudni csinálni az ember, hogy Igen. Ha így mi 3-an 5 év múlva mondjuk leülünk újra egy ilyen podcast beszélgetésre, akkor hol fog tartani a Vision Transport? Hát a cél az lenne, hogy ugye én felmérnék többet, és a srácok dolgoznának többet, a Vivien meg a takarításban venni át jobban a feladatát úgy, hogy ő sem úgymond 2 kézzel csinálja, hanem akkor a főnök asszony szerepet, igen. Szívesen csinálom, ugyanúgy tehát más lányokkal együtt. Meg én annyira nem is szeretem, ha nem vagyok ott, mert akkor nem tudom, hogy mi történik. Ugye ez azért sajnos ez ilyen hozzánk tartozó, de persze, hát azért egy pár év múlva szeretnénk, hogyha nem kellene nekünk ott lenni. Aztán meglátjuk, mi lesz belőle tényleg. Csináljuk, ahogy lehet, a tőlünk legjobban, ahogy elvárható. Szeretnénk még több hauswartung munkákat, igen, házmester munkát. Az ilyen nyugisabb amúgy, vagy miért jó az? Hát igen, ugye rendszeres. Ugye rendszeres, fix. Ott az tudjuk táblázni, például itt, ahol mi lakunk, ugye itt van 4 lépcsőház, itt én vagyok a helyi főnök, és akkor hozzám jön mindenki az ügyes bajos dolgával, hogy vasárnap nem mosunk például, és ezt szeretjük, ez jó dolog. És hogyha ebből lenne több, ugye ez rendszeres, és ezért úgymond... Tehát Balást olyan nappal keresik meg, hogy... Nagyon jó. Na,
Például. Például a sütőlapról, hogy hogyan kell leszedni a foltot. Igen, meg hogy csöpög a csap. Meg, és hogy menjen már át a Balázs, és segítsen és már. nézzem meg, hogy az ő pengéjével miért nem jön le a kosz a sütőlapról. Hát de az övéjével meg lejön. Ez ilyen magic, mondanak, ez magic. Ezért kerül többe, hogy én ide jövök, mert a varázslatban. Mi az elképzelése a jövőtöket tekintve? Tehát ez így Svájc maradna, vagy szívesen kipróbáljátok magatokat még másik országba, és hisz még fiatalok vagytok, vagy vissza esetleg majd később Magyarországra, biztos beszélgettetek ilyesmiről. Lehet, hogy megpróbálnak. Lehet, hogy egyszer azt fogjuk mondani, hogy vállalkozás ugye marad, már viszi magát, és akkor azt mondjuk, hogy megnézzünk egy fél évet Magyarországon, ha működik, ha megy, akkor maradunk, és én kiutazgatok, és intézem a dolgokat. Volt már erről is szó egyébként, igen. Tegyük hozzá, hogy 3 gyerekkel Svájc azért egy kicsit nehéz. Becsatlakozik hozzánk egy... Jó, oké. Az elköszönésre, hogy édes pofám, hát hello, hát szia! Telt föl, úgyhogy annyira még nem barátságos, de én megértelek. Hogy hívják? Liam. Van egy Bennettünk, van egy Alexunk, és van egy Liamunk. Édesem. Aranyos szokott lenni, főleg hajnal 2-kor, amikor nem akar aludni, és röhög. Anna, hát most ő nem tehet róla, hogy ilyen munkamániás vállalkozó szülei vannak. Én elköszönök tőletek, főleg, mert hogy a kicsi szerintem igényel benneteket lassan. Én nagyon-nagyon szépen köszönöm nektek, Balázs és Vivien és Balázs, illetve Liam ezt az interjút. Köszönjük. Egy élmény volt veletek beszélgetni. Köszönjük. Nagyon-nagyon cukik vagytok, és annyira jó lenne, hogyha mindenki hasonlóan, tényleg ilyen kis lelkiismeretes, átgondolt, kedves és nyitott ember lenne, mint amilyenek ti vagytok. Én nagyon örülök, hogy tudtunk beszélni egymással. Köszönjük.